mindenkinek, igazából most egy hírt akarok közölni. Most nem bűvész trükköket fogok bemutatni, hanem alapítok egy bűvészkört. Szeretném mindenkinek felhívni a figyelmét, aki bűvészkedéssel foglalkozik, vagy szeretne foglalkozni, és el szeretne jönni erre a bűvész találkozóra, legalábbis a legelsőre. Ez 2013. február 4-e szombati napon lesz, 14 órától a Miskolc Győr. Na, tehát a pontos cím az nem lesz a leírásban inkább, de inkább a miskolci lakosoknak szeretném felhívni a figyelmüket, mivel hogy gondolom messzebbről nem jönnek el az emberek, ezért az ezzel kapcsolatos kérdéseket az e-mail címemre lehet küldeni, az is szintén a leírásban lesz. Úgyhogy mindenkinek ajánlom figyelmébe, aki tud, jöjjön el. Hello!